Csütörtökön már meg is kezdődött a munka a várostövező körtöltésen a Szélső utcánál. Ez a terület jelen pillanatban a másodlagosnak nevezett árvízvédelmi vonal legsebezhető pontjának számít. Az elmúlt 80 évben nem nyúltak hozzá. Az évtizedek óta el nem végzett munka veszélyt jelenthet az árvízi védekezés szempontjából, hangzott el a csütörtök délutáni sajtótájékoztatón. Kövizik által elvégzett felülvizsgálat során megállapították, hogy itt a Szélső utcai átjáró, ahol megszakad a körgátnak a folytonossága, ez veszélyes lehet árvízvédelmi szempontból, és javasolták, hogy építsük meg itt a hiányzó szakaszt. Ennek a kivitelezése kezdődött meg a mai napon, hiszen első a biztonság. Nagyon fontos, hogy a város árvízvédelmi biztonságát garantáljuk, és minden csak ezután következik, ezért bár erre pályázati lehetőség nem volt, önerőből ezt most megvalósítjuk, mert úgy ítéljük meg, hogy nem lehet odázni ezt a kérdést a gyulai emberek, a gyulai vagyon biztonsága érdekében. Addig egy sávban lehet majd beközlekedni ide a kemping irányába. A munkálatok valamelyest akadályozzák majd az itt haladó, amúgy nem túl nagy forgalmat, sokkal nagyobb jelentőséggel bír viszont ennél, hogy jövő tavaszra itt nem csak az utat újítják fel, hanem járdát is építenek. A mögöttem levő szakasz a Termál Camping, az előttem levő két utca, a Szélső utca és a Szép utca. Most a két utca között készül el a gátnak egy összekötő része, magyarul egy ilyen 2 méter 10 centi magas gát fog itt a közeljövőben megvalósulni, ami fölött egy közút magasítón fog ide elkészülni. Ez egy ilyen 100 méteres szakaszt érint majd, ami új aszfaltot fog kapni. A munkálatok során 26 méter hosszú, keretelemes műtárgyat, úgynevezett bújtatót alakítanak ki a gyulai tárcsatornáig. Emellett 170 méteren átépítik a gázvezetéket, és kiváltják a szükséges közműveket.